Gumicsizmás vásárlók, bosszankodó árusok, nagy volt a sár a halasi vásártéren. Volt, aki alig tudta kipakolni a portékáját a sár miatt. Molnár Ferenc, a Halasi Városgazda ZRT vezetője türelmet és megértést kér mindenkitől. Mint mondta, az elmúlt hetek csapadékos időjárása miatt alakulhatott ki ez a helyzet. A vásártéri dagonya miatt feltehetően csak ez a három kisgyerek volt boldog, akik láthatóan nagy örömmel játszottak a másokat bosszantó sárban. A parkolók jelentős részén víz állt, és ami a legrosszabb, az elárusító helyeken is átázott a talaj. Iszonyatos. Bejönni is, beállás is problémát okozott minden. Nincs gazdája, vagy van gazdája, de nem látszik a piacnak, ennyit tudok. Mennyire rontja itt az üzleti lehetőségeket? Hát, nézzen körül, gondolom, járt ezen a piacon többször, eléggé negatív hatása van. Dagadjáznak a vevők a sárban. Nem jönnek a vevők, bé van téve a... Mi van? Bé van téve a pénz az áruba, most nem tudjuk ki árulni. Nem jönnek a vevők vásárolni. Most próbáltuk korrigálni, hogy a fűre, de hát nem lehet, mert egyszerűen nem is tudnak bejönni. Ezért a placért mennyi helypénzt fizet? Sokat. Mennyi az a sok? Sokat. Hát te volna ingyenre. Nem tudom, nem tudjuk ilyen. Hát mennyi? Nem titkos, mert nagyon sok négyzetmétert kérnek érte. Aha, forintba mennyi az, mondja? 2000 forint. Volt, aki azt mondta, ilyen körülmények között nem is lenne szabad helypénzt szedni. Kibetonozni. Szerintem ez az egyetlen megoldás. És utána helypénzt kérni. Nagyon kellemetlen ez a sár, úgyhogy rettenetesen, mert dagonyázunk benne. Úgyhogy... Helypiszt kéne nekik azért rendezni, hogy ne ennyit kérjenek, hogy, mert annyit elkérnek helypiszt ezektől szerencsétlen emberektől. A vásárteret a Halasi Városgazda ZRT működteti. Molnár Ferenc vezérigazgató szerint az elmúlt hónapok extrém csapadékos időjárása miatt alakult ki ez a helyzet. Az első három hónapban legalább kétszer-háromszor annyi csapadék esett le, mint szokásos. Mi voltunk ott szombaton is, megnéztük a Dongéri indulási pontját, hát gyakorlatilag egy fél méteres vízbe állott minden. Tehát tulajdonképpen az egész vásártérnek a levezetése az a Dongéri csatornába történt, a Dongéri csatorna gyakorlatilag megtelt, és ugye annak az egésznek a lefolyása pont ezen a szakaszon sajnos nem olyan intenzív. Kint voltunk a vízügynél, láttuk, hogy ott az a lejtés, ami ezen a szakaszon van, az nagyon kevés. A többi részen, magukon a felső felszíni részeken azért csináltunk korábban csatornákat, de ezek most szintén nem tudták elvezetni, ugyanis a jelentős része még talajvíz is ráadásul. Molnár Ferenc türelmet és megértést kér mindenkitől. Azt mondja, keresik a megoldást és a pénzt a sár megszüntetésére. Következő néhány hónapban ott utakat fogunk csinálni várhatóan. Akarunk gyártatni ilyen gyephézagos kis téglákat, elemeket. Ennek a költségét kell megteremtenünk, hiszen azért az látnivaló, hogy ebből a mostani bérleti díjakból nem keletkezik azért annyi pénz, hogy beruházásokra lehessen fordítani komoly összegeket. Tulajdonképpen kisebb csatornákat már korábban is csináltunk, és azt az utat akarjuk még ott a vásár bevezető részen valamilyen szinten rendbe tenni. Egy kis türelmet kérek én az ottani árusoktól. Én azt gondolom, hogy körülbelül egy 2-3 hónap múlva egy pici változást tudunk már csinálni, viszont ez a mostani vásár azért ennek az extrém időjárásnak a következménye, és hát annak, hogy az egész alsóvárosi szakaszokon, ezeken a részeken a Dongéri már nem tudta elvinni ezt a nagy vízmennyiséget. 50 milliós pályázati siker, újabb eszközfejlesztés lesz a Semmelweis Halasi Kórházban. Aláírták a szerződést, megkezdődhet a kivitelezés az új Széchenyi terv keretében az Európai Unió és az Európai Szociális Alap támogatásával. Csaknem 20 új eszközzel gazdagodik a csecsemő és gyermekosztály. A lélegeztetők, inkubátorok, infúziós pumpák beszerelését követően korszerűsítik az informatikai rendszert is. A Semmelweis Halasi Kórház mintegy 140 ezer ember ellátását végzi. A térségben folyamatosan nő a koraszülések száma, ezért is fontos az uniós támogatás és az eszközbeszerzés. A TIOP pályázata, perinatális intenzív centrumok és az intenzív neonatológiai osztályok műszaki fejlesztése nevet viseli. A cél az, hogy a koraszülötteknek probléma esetén azonnali korszerű ellátást tudjanak adni. Nagyon örültem neki, hogy a Kiskunhalasi Koraszülött és Újszülött Osztály olyan minősítést kapott, ami alapján részt vehettünk és pozitív elbírálásban részesültünk ezen a pályázaton. Hosszú évek óta stagnálóan relatíven magas a koraszülések és a patológiás újszülöttek száma. Ezek az újszülöttek fokozott figyelmet igényelnek.
terápiás beavatkozásokat, és ezek az eszközök, amiket most mi itt kaptunk, rendkívül nagy segítséget nyújtanak abban, hogy megfelelő módon észlelhessük őket, és hogy magas színvonalon el is tudjuk őket látni. A három intenzív inkubátor mellett hamarosan megérkeznek a szállító inkubátorok, valamint az infúziós pumpák és az ágymonitorok. Életmentő lehet az új lélegeztetőgép is. Körülbelül 50 millió forint értékben új műszereket kapunk a kora újszülött osztályra. Ez nyilvánvaló hát nagy segítség a kisújú koraszülöttek, újszülöttek ellátásában. Olyan műszer is érkezik, amivel jelenleg nem rendelkezünk. Ez például a lélegeztetőgép. Ez annyiban segít az újszülöttek, koraszülöttek ellátásában, hogy akiknek légzészavara van a születés után, esetleg tartós lélegeztetésre szorulnak, és esetleg tovább kell szállítanunk magasabb intézménybe, átmenetileg az elszállításig ezzel a lélegeztetőgéppel tudjuk fenntartani a légzését. A szerződést Romhányi Zoltán főigazgató és Sobol Rudolfa Med & Trade vezetője írta alá. Varjú József üzemeltetési igazgató szerint a fejlesztés nagyban javítja majd az ellátás minőségét. A pályázat az új Széchenyi terv keretében a Nemzeti Fejlesztési Ügynökségen keresztül valósulhatott meg. A pályázat célja igazából az intenzív újszülött-koraszülött osztályok műszaki fejlesztése, ezt a címet viseli. A mi esetünkben a műszaki fejlesztés elsősorban műszerpályázatra korlátozódott, ugyanis hál' Istennek a másik pályázatunk keretében az építkezés során teljes mértékben megújul az újszülött és koraszülött osztály, ezen belül az intenzív ellátási részlegünk is. Dr. Lengyel János orvos igazgató úgy véli, a kórházban folyó fejlesztések tovább növelik a súlyponti státuszú intézmény pozitív megítélését. Ezek tiopos pályázatok, amelyeknek a értelmében közel 900 millió forint értékű műszer és eszköz kerül beszerzésre. Ezek egy jó része az úgynevezett baba-mama-barát koncepció alapján valósul meg a két pályázatban összesen. Ez a jelenlegi egy 50 milliós összeggel, és a másiknak a több mint 800 milliós része is jelentősen segíti a csecsemő újszülöttek és koraszülöttek ellátását. A TIOP 224-es a nagy pályázatban, ugye új koraszülött, újszülött osztály, szülőszoba, gyerekosztály kerül kialakításra. Tehát annak a nagy pályázatnak a nagy része az a gyerek újszülött ellátással és a szüléssel kapcsolatos. Az eszközpark korszerűsítése mellett az informatikai rendszert is kiépítik. Gyakorlatilag az eszközöknek a rácsatlakoztatását a kórházi hálózatra, ez az informatika biztosítja, ez ami most szállításra fog majd kerülni. Igazából megszűnik a papír alapú kitöltés, minden információ megkapható, küldik át az eszközök az adatokat a beteg állapotáról, ami bekerül a központi hálózati rendszerbe, és gyakorlatilag akinek van hozzáférése a saját számítógépén hozzáférhet bárhol interneten keresztül, ez a lényege, ez a jövő. A neonatológiai osztály korszerűsítése a tervek szerint június 30-a előtt befejeződik. Az Európai Uniónak, az Európai Szociális Alapnak és az új Széchenyi tervnek köszönhetően évente tucatnyi koraszülött kaphat nagyobb esélyt az életre a Semmelweis kórházban. A gazdák féltik a vetéseket a földeken álló víz miatt. A gazdakör arra biztatja a földtulajdonosokat, fogjanak ásót, lapátot és próbálják levezetni a csapadékot a földekről. A vízügy a Dongér folyását próbálja gyorsítani, hogy ezáltal is a kisebb bekötött csatornák hatékonyabban tudjanak működni. Ott a vetés, az árokban legalább 80 centivel lejjebb van a víz. Nyugodtan ki lehetne szivattyúzni, a vetés nem rohadna ki, az árok meg elvinni a vizet. A sok csapadék miatt víz borítja a termőföldek egy részét. A gazdák főként a vetések miatt aggódnak. A gazdakör a hétvégén egyeztetésre hívta az érintett feleket és hatóságokat. Rédei Ferenc úgy érzi, mivel nem ígérték meg nekik a várt segítséget, a földtulajdonosoknak gyorsan a tettek mezeire kell lépni, különben kirohadnak a növények. A gazdáknak azt kérem, hogy nincs más választásuk, mint fogjanak ásót, lapátot, és ők, mert a vízoldálkodás nem fogja elvégezni, most mondom, nem csinálja meg, nincs rá kapacitásuk, azt mondta a vízgazdasági társulat, így a gazdáknak nincs más választása, mint ásóval engedjék le, hogy csak tudják a vizet. Semmi gond nem lett volna, ha a gyöpekre rászivattyúzzuk a vizet, ha nem is a Dongériba, mert az majd elmegy májusig. Csak a vetések, én azt kértem, hogy a vetéseket mentsük meg, és nem tudtam elérni, tehát gyakorlatilag sok legelőkből sokat vett el, de abba bízunk, hogy májusig még mire jön a kaszálás, majd elmegy,
Hát jön a napsütés, a legelő, nem is kértük a legelőkre, az nem számít. Mi a vetésé aggódtunk, a kenyéré. Addig kellett volna, azért sietettem nagyon, addig kellett volna, még a vetés ki nem rohadt. Mert sokáig a vetés az nem bírja, tehát elbír pár napot, elbír, de nem bír heteket. Nem bír heteket, mert addigra kirohad, és akkor itt van benne. Úgyhogy tulajdonképpen az egész kárba veszik. Császár Imre a térség vízgazdálkodási társulatának vezetője is részt vett az egyeztetésen. A vízügyi szakemberek úgy látják, itt a térségben nincsenek akkora problémák, mint az ország más részein. A sok víz és a Tisza magas vízellása miatt lassú a Dongér lefolyása, így a kis csatornák nem tudják a kellő ütemben elvezetni a csapadékot. A vízügy ezen próbál segíteni különböző területek megnyitásával. Sokkal lassúbb a lefolyása a Dongérnak, tehát mint befogadó nem tud olyan hatékonyan működni. A vízügy itt ígéretet tett, hogy megnézi azokat a lehetőségeket, hogy a Dongérból oldaltározókba hova lehetne betározni. Itt a Podoglár után a Tázvári csatorna bőgyeletébe lehet, ahogy néztük, betározni vizet a Dongérból. Lehet a Harkatóba, mint Halastó és ugye a Nemzeti Parknak a területe, tehát ők is illetékesek, oda is be lehet tározni. A mérések szerint már csökkent a Dongér vízszintje, így a bevezető csatornákban is jobban megindulhat az elvezetés. De jó, ha közben a gazdák is segítik a vízútját. A gazdáknak tulajdonképpen a saját földjükről nekik kell levezetni a vizet. Tehát ha van befogadó és le tudják vezetni abban a laposokból, akkor az be kell vezetni a csatornákba, de ez már nem a társulat feladata. A társulat feladata az, hogy biztosítsa a csatornák, üresek legyenek, karba legyenek tartva, és alacsony legyen benne a vízszint. Hát ezt próbáljuk most mi csinálni, gazdáknak meg az a feladata, hogy a saját területükről levezessék a vizet. A küszöbben álló tavasziasra forduló idő is sokat javíthat a helyzeten, így talán a soron következő vetéseket időben el lehet végezni. Mintha egy óriási sátor állna a kórház szakrendelőjének közepén. A fólia mögött az új lift alapjain dolgoznak a szakemberek. Közben megérkezett az új eszközök egy része, köztük altató és lélegeztető készülékek. A kórház 3 milliárdos uniós segítségből megvalósuló fejlesztése keretében tovább épül az úgynevezett torony is. Változások a kórházban. Új helyre költöztek a járóbeteg tüdőrendelések. Most már a tüdőgondozó területén, a földszinten fogadják a vizsgálatokra várókat. Közben az úgynevezett torony építése miatt három szint közepéről is ki kell költözni az irodáknak, orvosi szobáknak. A tüdőgondozónak a felső szintjéről az allergológiai, légzésfunkciós és tüdőszakrendelés leköltözött a földszintre. A régi úgynevezett SEF, tehát ernyőképszűrő helyén lett kialakítva ez a két új rendelő. Itt az ő helyükön jelenleg ideiglenes elszállásolások történnek, ugyanis a toronyépítés hál' Istennek olyan fázisába került, hogy most a 4-es tegnap, és rövid időnben az 5-ös és a 6-os szintről is a közép részből irodák és orvosi szobáknak ki kell költözni, és most azoknak ad átmeneti szállást. Itt a 24-es szobában, de erről már volt szó, a szívultrahang innen ugye elköltözött a 21-es szobába, és viszont itt maradt a Doppler, tehát a végtagi és nyakérek vizsgálata, az továbbra is itt maradt a 24-es szobában. A szakrendelő közepe most el van szeparálva, a fólia mögött nagy földhalom látszik. Megkezdődött a két szintet összekötő lift alapozása, illetve lesz egy másik új lift is. Ez a hármas és ötös szintet, vagyis a műtőt köti majd össze az ébredővel és az intenzív osztállyal. A rendelőintézetben lévő lift alapját látjuk, vagy pontosabban az előkészítéseket. Itt 4 darab cölöp került lefúrásra, ami több mint 10 méter mélységben, 60-80 cm átmérőjű jet technológiával, cementei talajba történő préselésével oldották meg az alapozását, és majd a jelenleg látható gödörben lesz a lift süllyesztéke, és itt egy látványlift kerül kiépítésre, ami a földszint és az emelet közötti betegforgalmat fog ellátni. A kórház 3 milliárdos fejlesztésének keretében jelentős eszközbeszerzésre is lehetőség nyílik. A műszerek egy része már megérkezett, sőt, van, amit már használatba állítottak. Eszközbeszerzés második ütemét kezdtük meg. Ez az ütem is két ütemből áll, az egyik jelenleg még közbeszerzés alatt van, de másik ütem, hál' Istennek, nyertes pályázót hirdettünk ki, és megkezdődött a szállítás. Három ütemben kerülnek ezek az eszközök leszállítása, a legnagyobb ütem az első ütem, ebben altatókészülékek, lélegeztető készülékek, betegőrző monitorok, EKG, defibrillátor, infúziós pumpák, EEG készülék és gasztroenterológiai berendezések kerültek leszállításra.
egy része már használatban van, lélegeztető egy részét már használatba vettük, illetve a gasztroenterológiai berendezések szintén használatban vannak, az EG készüléket szintén már az osztály használja. 20 év alakult meg a kiskunhalasi Kolping család egyesület. Az eredeti vallási csoportot Kolping Adolf, kölni pap indította 1849-ben, s napjainkra hazánkban is egyre több követője van. Az egykori és jelenlegi halasi tagok egy egész napos ünnepség keretében elevenítették fel az elmúlt két évtized legmeghatározóbb eseményeit. Légy hű keresztény, légy kiváló a szakmádban, légy jó családapa és jó családanya, és így jön a mai Kolping mozgalomnak a lényege, légy hasznos tagja a társadalomnak. A mozgalom négy alapmondatát ismerteti az Országos Kolping Szövetség titkára. Ünnepi szentmisével emlékeztek meg a kiskunhalasi Baranyi László Kolping Család Egyesület fennállásának 20. évfordulójáról. A megjelentek közösen idézhették fel a Kolping megalapításának történetét. Hirdeti a világ 72 országában a Kolping mozgalomnak a jelenlétét. Több százezer tagja van ennek a mozgalomnak, aki Kolping Adolf útmutatásait követve csatlakozott be, vagy csatlakozik, és tagja a katolikusok nagy családjának. Az ünnepi szentmisét dr. Finta József plébános tartotta. A misét követően a Kolping tagok a templom előtt gyűltek össze. A csoportképek elkészülése után a jelenlévők a plébánia közösségi házába sétáltak, ahol együtt elevenítették fel a Halasi Egyesület 20 évvel ezelőtti megalapítását. 1992-ben alakult a hivatalos okmányok 93-tól érvényesek. A Sós Vigyes alapította itt Kiskunhalason, mint nyugdíjas pedagógus, nagyon nagy szakértelemmel, és ezzel értelmes elfoglaltságot, időtöltést nyújtott a fiataloknak és időseknek is. Az egyház életben bekapcsolódik a Kolping Család Egyesület a körmenetek szervezésébe. Az egyházi énekkarban vannak Kolping tagosok, máltai szeretetszolgálatban is tevékenykednek, a karitászban is tevékenykednek a kolpingosok. Az ünnepségen természetesen jelen volt a Halasi Kolping család alapítója és korábbi elnöke is, Sós Frigyes, aki azt mondja, régi hagyományokat próbált megőrizni akkor, amikor a hithű halasiakat egy egyesületbe hívta. Változtunk rengeteget. Egyénileg, személyileg is. Ez nem csak azért változtunk, mert megalakítottunk egy Kolping egyesületet, hanem a társadalom is változott az egész országban. A világnézetünk az maradt régi, legalábbis az enyém, de örömömre mások is változtak, és így könnyebb volt megalakítani azt az egyesületet, amelynek volt elődje a legényegylet. A legényegyletnek alapító tagja volt édesapám is, és egy-két dolgot hallottam tőle, és amit megfigyelhettem, legénykorában megtanulta, hogy hogyan kell dolgozni, hogyan kell elveiért kitartani. A megemlékezés jó hangulatú beszélgetéssel zárult. Tegnap kezdődött, ma folytatódott a Halasi utcák aszfaltozása, de a legtöbb helyen még az útmarásoknál tartanak. A tervek szerint hamarosan a földás és a zúzott köves utak rendezése is megkezdődik. Amíg folynak a munkálatok, figyelmes közlekedést kérnek. A Bajza utcában és környékén az elsők között került aszfalt a Szennyvíz csatornázás során megbontott utakra. A lakosság örömmel vette a munkálatok megkezdését, hiszen sok helyen szinte már járhatatlanok voltak az utak. Nem is árt, mert nagyon rosszak az utak. Nagyon rosszak. Főleg, hát nem tudom másfelé, mert én nem nagyon járok másfelé, de ez itt, ez erre, ki a nagy köves útig, ez nagyon gödrös. Jelenleg a sávos helyreállításokat végzi a Duna aszfalt, több gép összhangban dolgozik, így gyorsan haladnak. Az új aszfaltra egyből rámehetnek a járművek, így nincs sok időre feltartva a forgalom. Már régóta imádkoztunk, hogy jó idő is legyen, meg a fővállalkozónak a géplánca neki kezdjen az aszfaltozási munkának.
szerencsésen az időjárás is segít nekünk, úgyhogy a sávos helyreállítások a tegnapi nappal nagyobb erőkkel folynak. Több autóval hoznák az aszfaltot naponta, és folyamatosan fogják most már végezni az utak helyreállítását. A sávos helyreállításnál nyilván mindenképpen mellette biztosítják is a forgalmat, tehát ez akadályt jelent a folyamatos közlekedésbe. Én azt láttam, hogy az autósok örülnek neki, hogy egyáltalán már javítják az utat, nem a gödröken kell majd keresztül vágtázni. A munkálatok miatt az éppen arra járó Pintér Imrének is meg kellett állni egy kis időre, ez idő alatt mondta el véleményét. Örülök neki, mert végre jó idő lett, és erre a munkára kiválóan alkalmas, és hát leginkább azért, mert a nekünk autósoknak most már elfogadható lesz, reméljük, az út. Az érintett utcák lakói is figyelemmel kísérik a helyreállításokat, és bíznak benne, hogy tartós lesz az aszfalt, és jó ideig nem kell majd a gödrök miatt bosszankodni. Éppen ideje volt, mert már nagyon gyalázatos az út, de én nem tudom, ezt a keresztbemenőket is fogják-e javítani, mert meg a minőséggel nem tudom, hogy majd... Hát láttam, hogy a teherautó ráment ezt a belocsolt aszfaltot, már szedte fel a kereket. Hogy fog az majd beleragadni? Mert mondjuk ez nem az én dolgom. De hát végül is erre az útra már nagyon ráférne egy teljes burkolat. Én azt úgy tudom, hogy be is volt ütemezve, csak nem volt rá pénz, de lehet, hogy tévedek. Hát jó volna most már, ha nem szakadna le az autó kereke. Az egyik lengés csillapítom már tönkrement, pedig 6 éves autó. De hát mondjuk ez belejár, valami áldozattal jár minden. A tervek szerint most már a többi kivitelező is kezdi a rábízott utcák helyreállítását. Ők még a fedlapemeléseknél, kijelöléseknél és útmarásoknál tartanak. A tájékoztatás szerint most már a földes és a zúzott köves utak is hamarosan sorra kerülnek. Történik ezeknek a fölmaradt anyagoknak a kiszállítása azokra a helyekre, ahol teljes szélességű szórtút helyreállítás lesz, mert majd ebből a zúzottkőből fogjuk helyreállítani azokon a felületeken a zúzottkő borítású utakat, ahol, amit innen kimarunk. Üzemcsarnokot avattak az ipari parkban. A fém szerkezeteket gyártó Zoo Farmtech közel 200 milliós fejlesztés végére ért. Az új telephelyen 15 új dolgozót is foglalkoztatnak. Egy igazi ünnepnap van, nem csak egy tavaszi kezdet, hanem egy olyan eredménynek az ünneplése a mai nap, amely 4-5 éves folyamatnak az eredménye. Napjainkban ritkán kerül sor ilyen pillanatra. Hatalmas üzemcsarnokot avattak a Halasi Ipari Park területén. A volt filantróp telep helyén épült fel a Zoo Farmtech új üzeme, közel 200 milliós beruházás keretében. A vállalkozás ezzel 15 új munkahelyet is teremtett. A csarnokban fémszerkezeteket fognak gyártani. Ez egy jelentős előrelépés az elmúlt évekhez tekintve, mert végre sikerült megvalósítanunk a régi vágyunkat, sikerült egy új nagy csarnokba költöznünk, nagyobb lehetőségek, nagyobb munkák, és esetleg könnyebb, elérhetőbb jövő válik ebbe számunkra. 15 új munkahelyet teremtünk a pályázat során a meglévő munkahelyeink mellett, ezt még a pályázat fenntartási időszakában 3 évig folyamatosan tartanunk kell. Hát a gazdasági helyzet az most egy kicsit nehezebb, de megpróbálunk megfelelni itt ennek a jövő elvárásainak. Legfőképp fémszerkezet gyártással foglalkozunk, fő irányvonalunkban egyelőre az építőipari lakatos munkák vannak, mint az elmúlt 10 pár év során is, és hát most már reméljük, hogy megjött a jó idő, és beindulnak a külső munkák is. Az új üzemcsarnokba a technológiáról is gondoskodni kellett. Egy olyan gépet is beszereztek, ami ritkaságnak számít a térségben. Cégünk végrehajtott egy technológiai fejlesztést is, beszereztünk egy új plazma lángvágó gépet, ami Bács megyében nem túl sok van, és reméljük, hogy ezzel meggyorsítjuk és egyszerűbbé tesszük a munkafolyamatotnak bizonyos részét. A csarnok avatón Gyova István polgármester azt mondta, jó lenne, ha sűrűbben lennének a városban ilyen események, bár az is dicséretes, ha a vállalkozók egyáltalán fent tudják tartani a cégeiket. Legszívesebben minden héten mennék ilyen avatásra,
de úgy gondolom, hogy a jelenlegi több év óta tartó válságos időszakban már annak is örül nagyon sok vállalkozás, hogyha életben tud maradni. Ez a vállalkozás, Szikora József vállalkozása messze túlnőtt azon a szinten, amit néhány évvel ezelőtt meg lehetett volna jósolni. Nem csak életben maradt, hanem hatalmas fejlesztést is végzett, új munkahelyeket teremtett. Halason több vállalkozás is szeretne fejleszteni, de egyelőre várják a gazdasági körülmények javulását. Az önkormányzatnál továbbra is azt ígérik, ahol tudnak, segítenek. Nyilván több vállalkozás is komoly fejlesztésekre készül, de sajnos, ahogy az előbb is említettem, válságos helyzet pillanatnyilag nem mutatja azt a kibontakozási lehetőséget, amire már nagyon régóta vágynak. Ettől függetlenül a város részéről természetesen, mint ahogy ebben az esetben is, támogatjuk a magunk eszközeivel azért bármelyik vállalkozást, azért, hogy ezek a beruházások, munkahelyteremtések létrejöhessenek. Halálos veszélyt jelent a szénmonoxid abban az esetben, ha jelenlétét nem észleljük időben. Léteznek olyan berendezések, amelyek azonnal jelzik a bajt. Ezekből adtak át ma néhányat a Bács-Kiskunban működő intézmények vezetőinek. Kiskunhalasra két ilyen műszer jutott. Az országban több olyan közintézmény van, amely elavult több évtizedes gázkazánnal oldja meg a fűtést. Ezeknél fokozott veszélyt jelenthet a szénmonoxid megjelenése. Az országos kampány keretében több ezer szénmonoxid érzékelő került beszerzésre, amelyet az ország számos részén osztunk szét. Ezt mondja Farkasinszki Lóránt alezredest ma délelőtt a kiskuhalasi katasztrófa védelmi kirendeltségen megtartott ünnepélyes átadón. Ekkor vehette át Bács-Kiskun 18 intézmény vezetője a szénmonoxid riasztót. Az Országos Tűzmegelőzési Bizottság és annak mintájára alakult megyei tűzmegelőzési bizottságok azt a célt tűzték ki maguk elé, hogy az életet, a vagyonbiztonságot veszélyeztető eseményeket minél nagyobb körben megelőzzék, tájékoztatással segítve. Az eszköz az egy úgymond hordozható, falra szerelhető mobil eszköz, azért ez került kiválasztásra, mert méretét tekintve alkalmas arra, hogy bárhova elhelyezzék, költséghatékonyan beszerezhető ára az egy elfogadható értékhatár között változik, és azért úgy választottuk ki azokat az intézményeket, akiknél általában közintézmények kerültek kiválasztásra, ahol szükség lehet, mert olyan régi a kazán, hogy nem baj, hogyha közelében van egy ilyen érzékelő, ami ezt ki tudja mutatni, ha véletlenül szénmonoxid jelenléte van. Ilyen hangot ad ki magából a készülék, így riasztja a közelben lévő személyeket. A tűzoltósági szakember szerint a mérgezés első tünetei után cselekedni kell. Ilyen például a fejfájás, hányinges, a többi, ami már adott pillanatban jelezhető probléma van, de mégis, hogyha ez egy alacsony koncentrációban történik, kimegyek az épületből, majd visszajövök, és gyakorlatilag lefekszek, vagy bármi hosszú időt eltöltök benne, akkor a mérgezés nem, hogy tünetmentes, hanem sokkal erősebb, és a végén pedig tragédia történhet. Ezek a mérőműszerek arra adnak egy nagyon jó lehetőséget, hogy a szénmonoxidot beazonosítsuk, hogyha valóban jelen van, és azonnal segítséget ugye kérjenek önök például a tűzoltósától, katasztrófavédelemtől, amellett, hogy megtegyék is az első lépés, az pedig nem más, mint az általános azonnali szellőztetés. Ezzel tudják leggyorsabban ezt megoldani. A halasi intézmények közül a Felsővárosi Általános Iskola igazgatóhelyettese Mészáros Imre, valamint a Bernát Lajos Kollégium vezetője Nagy Ernő vehetett át ilyen készüléket. Közlánunk 35-36 éves, tehát nagyon régi kazánunk van. Nem volt ilyen lehetőségünk eszközbeszerzésre, úgyhogy mi nagyon szépen köszönjük a megyei katasztrófavédelmi igazgatóságnak, hogy ilyen lehetőségünk volt, és ehhez hozzájutottunk. Elsőként a Sportmagazinban beszélt arról a Kiskunhalas NKS edzője, hogy hónapok óta nem kaptak fizetést a játékosok és a szakmai vezetés. A klub komoly krízis helyzetben van, ezért az önkormányzathoz fordult segítségért. A kért 5 millió forintról ma délelőtt rendkívüli ülésen tárgyalt a képviselőtestület. Nagyon nehéz motiválni az ember, amikor már 3 hónapig nincs fizetés. Hiába szerepel sikeresen a Kiskunhalas NKS az élvonalbeli kézilabda bajnokságban, és hiába telnek meg hétről hétre a lelátók, Golovin Vladimir a Sportmagazinban a szép szereplés árnyoldalairól is beszélt. A krízis megoldását pedig egyedül nem tudja felvállalni az egyesület. Annak örülhetünk a leginkább, hogy a szerintem legalább tucatnyi megkeresésünk végre nyitott fülekre talál.
Bordás Zoltán a klub elnökségi tagja is részt vett a mai rendkívüli testületi ülésen, amelynek egyetlen témája a kézilabda csapatnak nyújtott 5 millió forintos támogatás volt. A klub ezt a segítséget csak úgy kaphatta meg, ha olyan terveket mutat be, amely garantálja, ez a krízis a közeljövőben nem fordulhat újra elő. Nem szeretném azt, hogyha ez a képviselő testület mondjuk egy hónap múlva ismét szembenézne egy olyan helyzettel, hogy vagy ismét egy azonnali segítségre van szükség, vagy ne, adj Isten, még ennél súlyosabb helyzet áll elő. Tehát úgy gondolom, a testületi döntés komolysága érdekében szükséges az, hogy legalább ezt a fél évet lássuk azt, hogy milyen fajta támogatásokból, hogyan tud működni az egyesület. Bodás Zoltán arról is beszélt, hogy nehezen létezhet élvonalbeli klub városi segítség nélkül. De alapvetően ezt nem hagyhatjuk figyelmen kívül, hogy önkormányzati támogatás nélkül ma Magyarországon szerintem NB1-ben lévő klub nem működhet. Egyszerűen ez kizárt dolog. Nem is tudunk rá példát, hogy lehetséges ez. Tehát valamilyen önkormányzati forrás biztos, hogy biztosítani kell. És ez egyébként tárgyalási pozíció, hogy milyen ez a forrás, mekkora összegű. A képviselők egyetértettek abban, hogy segíteni kell a klubot. A tervezet szerint az 5 millió forint felét a költségvetés során megszavazott támogatásból, a másik felét az interpellációs keret terhére biztosítják. Ezt nem tartotta jó ötletnek Pajor Kálmán. Skribanek Zoltán azt emelte ki, hogy egy sikeres egyesületről van szó. Én ezt a konstrukciót, én ezt jónak találom. Azonban azt azért látni kell, hogy ez önmagában még nem lesz elég, tehát itt most ismét egy nagy havasi összefogásra lesz szükség, amire volt példa az elmúlt időszakban nem egy alkalommal. A sportszeretők, lokálpatrióták, magánszemélyek, de elsősorban a vállalkozói szférának kell anyagi áldozatot hozni ahhoz, hogy valóban ez a klub az egyesület talpon maradjon. Jekő Attila azt szorgalmazta, hogy ezt a pénzt minél előbb kapja meg az egyesület. Azt kérni mindenféleképpen, mind az egyesülettől, mind pedig a pénzügyi osztálytól, ahol azért elő szokott fordulni, hogy nem olyan gördülékenyen mennek ezek az utalások, hogy tudva ezt a helyzetet, ezt a krízis helyzetet, ennek a függvényébe történjen a jövő hét, és akkor álljon rendelkezésre ez az összeg. Végül a képviselő testület 11 igen és egy tartózkodó szavazattal 5 millió forintos támogatást adott a női kézilabdaklubnak.